Sziasztok, én Kék vagyok, ez pedig az első StarCraft 2 replay, amiben most egy BOW vagy BOW nevű klán 2 tagja fog játszani. Kék színetben, bal alsó sorokban a Terra játékos iVector, jobb felül vörös vagy piros színekben kinek mi, a Protoss játékos Locutus fog játszani. Én azt mondom, kezdjük is el, még itt az SCV-k, illetve a Probox szedik a minerált, addig gyorsan elmondanám, hogy azért erre a csatornára került ki ez a replay, azért nem a rendes csatornámra kerül ki, mert csak ide tudok 15 percnél hosszabb videókat föltölteni. És ahogy látjuk, ez 22 perc, 14 másodperces replay, ezért a rendes csatornámra ezt nem tudnám föltölteni. Mondjuk az a fura, hogy én már csináltam StarCraft 2 replayeket, csak így gyakorlásképpen, hogy majd itt ne akadozzak meg ne őzzek is sokat. Tehát így csak így unalomból csináltam replayeket, és volt egy 24 perces meccs, amiből 17 perces videó lett. Nem tudom, hogy hogyan, itt is kíváncsi leszek, hogy hány perces videó lesz ebből a 22 perces meccsből. Meglátjuk. Elközben a Protoss játékos elkezdte építeni a pylont, ami már fel is épült. Ugyebár ez fontos a Protossnak, és csak a pylonok köré tud építeni épületeket, kivéve ugye a Nexus-t és a Assimilátort, Refinery van. Ekközben a Terra játékos felépítette az első Supply Depot-ot, illetve épül az első barak is, és ahol látjuk, wallingozni fog, tehát így be fogja falazni magát a védelem érdekében, és épül a második Supply Depot is. Ő még nem épít Refinery-t a gáz kitermelésében, viszont a Protoss játékos már fel is építette azt, és már dolgoznak is benne. Közben az első gateway is érkezik a Protoss játékos részére, ugyebár ez kell a Protossnak, hogy tudjon egységeket kiképezni. Elnézést kérek. Szóval épült a barak, itt pedig akkor a gateway, de itt nem állítottam be, hogy production, és akkor itt látjuk, hogy mi készül. A Terra játékosnál épül a Refinery, a gáz kitermelésében ugyebár, illetve a Command Centerét is átépíti Orbital Command-de. Ezzel elég sok kiegészítő elfog. Na, ezt most hülyén mondtam. Szóval elég sok mindent most tud majd csinálni, például mule-okat hívni, vagy mule, nem tudom, detektorozni, stb. Ekközben az első Marine is megérkezett a Terra részről. Közben itt épül az első Cybernetic Core, ez ugye a légi és a szárazföldi járműveknek a fejlesztésére fog szolgálni. Közben egy pylon is épül. Illetve megépült Protoss részről a második Assimilátor, vagy Assimilátor, jól mondtam. Így már 2 helyről tudja képezni, és hát termelni a gázt. Közben a Terra játékos építi a második Command Centerjét az Exp közelébe. Mondjuk ez elég egyértelmű, hogy odaépíti. És egy mul is megérkezett, amiről ugye beszéltem. Ezekben a kis robotocskákban az a jó, hogy gyorsabban szedik be a minerált, mint az SCV-k, de csak korlátozott ideig használhatóak, ez a szürke csikjelző, hogy meddig, illetve gázt viszont nem tudnak hát szerezni maguknak. Közben egy barak is épül, ez azt jelenti, hogy 2 barakja lesz a Terrán játékosnak, közben a Marineket is képzi a Terrán, illetve a Protoss játékos is építi a hülye kifejezés, inkább teleportálja befele a második Nexus-át, illetve a Cybernetic Core-ba képzi a Warp-gate képességet a gateway-ekhez. Ekközben igazából most, ez szó ismétlés, na mindegy, elég nagy építkezés folyik mind a két részről. Közben a Terra játékos a második, sőt a harmadik barakját is építi, második Refinery-t is épít, illetve így gyülekeznek az egységek Terra részről, és szerintem hamarosan Protoss részről is, ezeknél a szikláknál, ugyanis ezeket el kell pusztítani az egységeknek, hisz másképp nem tudnának itt mozogni a pályán. Igen, közben az első Zeolot is elkészült, és a Nexus is felépült, ami azt illeti, és egy Stargate is épül Protoss részről, ez ugye a légi egységek kiképzésére fog szolgálni, és hamarosan el is készült, igen, el is készült.
Ekközben hát épülnek a kiegészítők a barakokhoz, igazából csak az egyik kezd, de szerintem ezt a Marine kiképzi, és ez is épül a kiegészítő. Ez egy tekla, és akkor szerintem ez egy reaktor. Nem, ez is egy tekla. Okay. Ez viszont reaktor. Nos igen. Közben a Protoss játékos képzi az első légi egységét, ami egy Oracle lesz. És egy Mothership Core-t is kiképzett, akkor nem is az Oracle lesz az első légi egység. Ugyebár ez egy HOTS egység, ugye Herd of the Swarmos egység, mondjuk azt hiszem az Oracle is az, de az nem biztos. Nézést kérek. Közben itt már támadja is a sziklát, hogy át tudjon majd jutni ezeken. A terrajátékos még erre nem készül. Ő inkább az egységeknek a fejlesztését készíti most. Közben 2 factory is épül. Ugyebár készül egy steampack, illetve egy Conclusive Shells, nem tudom kimondani elnézést, és készül a Marinekhez, illetve a Maruderekhez. Ugyebár már csak egy Combat Shield kell, és akkor az összes fejlesztés elkészítette a tech labokban, de ez majd a jövő zenéje. Közben ez a Command Center is átalakult Orbital Command-dá, és érkezett egy MUL rakéta, így 3 MUL van a pályán, mondjuk ez mindjárt elpusztul. Na mindegy. Közben egy bunker is épült, ami azt illeti, nem figyeltem. És a Starport, az első Starport is épült Terra részről, ugye a légiegységekhez. A Factory kiegészítette egyszer egy tech labbal, illetve egy reaktorral is. Tehát ami azt jelenti, hogy Siege tankokat is tud már képezni a Terra játékos. Ami nagyon fontos Terra részről, hisz a Siege tankok azok hát ha úgy engeditek, hogy úgy mondjam, akkor a gerincei egy terrán haderőnek. Közben itt 3 darab gateway is megépült, illetve még egy Stargate, és ebben a pillanatban teleportálódott ide a Forge, ugye a fejlesztések érdekében. Ha megnézzünk, most nézzünk kicsit statisztikákat, akkor a Protoss játékosnak, sőt igazából szinte ugyanannyi van mind a két csapatnak mindenből. Kicsit több minerálja van a Terránnak, kicsit több gáza van a Terránnak, és hát ugye Protossnak viszont több egysége van, viszont ez adódik abból is, hogy a Protossnál a legalapabb egység, tehát a Zealot is harci egység, ezt hozzáteszem, és foglal 2 supply slotot, míg a Terránál a legalapabb harci egység, a Marine pedig 1 slotot. Közben a Protoss játékos teleportálja be az harmadik Nexusát, illetve a Nexushoz passzoló 2 eszimulátort is teleportálja, és egy ajajaj, és indul az első támadás is Protoss részről, és 2 oldalról fogja ő ezt megtámadni. Alulról már megy is a támadás, elég sok SCV-t el is pusztított, és felülről pedig most érkeznek meg az egységek. Nézzük. Úgy látszik, hogy ezt viszont vissza tudja venni a Terra játékos, viszont itt lent hatalmas pusztítás is végzett a Protoss. Az összes SCV-t, ami itt volt, elpusztította, és ez nagyon nagy veszteség a Terra játékos részére, és most pedig megy ezekhez az SCV-khez is. Nézzük meg, hogy mennyit fog elpusztítani. 1, 2, 3, rengeteget, közben itt megérkezik mellesleg a haderő, de akkor is nézzük meg, mennyit vesztett. Nos igen, még a Protoss 11-et, addig a Terra 30 egységet vesztett el. Közben lehet, hogy mindjárt a Protoss játékos többet fog elveszteni. Igen. Mindenesetre hiába a Terrának több egysége veszett oda, a Protoss játékosnak pedig kevesebb. Ettől függetlenül a Protoss játékosnak az egységei többe kerültek, mint a Terráné, tehát így mineráció, gázilag, stb. Akkor állítsuk vissza mire? Productionra, ugye? Ja. Oké. Hát akkor ami azt jelenti, hogy a Terra már vissza is képezte ide az SCV-t, elég hamar azt, hogy mondjam. És nem rendelkezik olyan kicsi haderővel, azt, hogy mondjam. Közben a medivakokba begyűjtötte az egységeit, és elkezdett vele mozogni. Lehet, hogy egy ilyen szokásos támadást fog végrehajtani, hogy innen felülről be fog támadni. Az elég gyakori
taktika Terránnál, és elég hatásos is, azt kell, hogy mondjam, és nagyon úgy látszik, hogy igen. Közben itt vannak rich mineral fieldek is. Közben ide a Protoss játékos nem tudom, hogy mire készül. Elnézést kérek. Szóval itt nem tudom, hogy mire készül, esetleg ő is betámadja. Be is támadja! Úristen, ez szoros lesz! Még a Terránt is itt támadja a Protoss, a Terrán is támadja a Protoss, és hát a Protoss támadja a Terránt, és a Terrán is támadja a Protoss, így mind a kettő támadja a másikat. És ami azt jelenti, jön esetleg ezekkel, mit fog kezdeni a Terra játékos? Közben visszavonult fújta a Protoss, hogy meg tudja védeni a Nexusát, de hatalmas pusztítást végeznek itt a Terrán egységek, azt kell, hogy mondjam. Nem maradt itt egy Protoss egység sem, és közben itt harcba keveredtek. A Protoss játékos nem tudja rendesen visszavonultatni az egységeit, hogy megvédje a Nexust, mert azokat is megtámadta a Terrán. Hiába érkeznek vissza a Protoss egységek, ha velük egy nagyobb Terrán haderő is érkezik. És el fog pusztulni a Nexus. El fog pusztulni. Igen, ennek vége. Nagyon szép taktika, azt kell, hogy mondjam, nagyon szép kivitelezéssel. De ha mondjuk megnézzük, akkor most hatalmas nagy, hát annyira hatalmas, nem mondanám, főleg most, hogy vannak az egységek, de előbb elég nagy supply blokkban volt a Protoss játékos. És ahogy látjuk, rengeteg egységet elpusztítanak. De tényleg. Mondjuk innen már szerintem tovább nem fognak hatolni. Habár most a warp gate-eket pusztítják. Illetve ezt a Nexus-t is. Meglátjuk, hogy sikerül ezt elpusztítani, de esetleg a shieldje már mindjárt lemegy. Meglátjuk. Már csak az életerét kell levinni. Nem, ez nem fog összejönni. Nem baj. Az a lényeg, hogy hatalmas pusztítást végeztek itt a Terrán egységek. Ha megnézzük, akkor egy rengeteg pylon odaveszett egy egész Nexus, egy Cybernetic Core, és még el sem tudom mondani, mennyi prób. Megnézzük, hogy Lost. Nos igen, ettől függetlenül igazából azt kell mondjam, hogy most kiegyenlítődtek a csapatok. Hisz a Terrán játékos 800-700 resource-szel kevesebb, na ezt most nem tudom elmondani, ezt inkább hogy. Na térjünk vissza, közben próbálja pótolni a Protoss játékos a Nexusát, és támadásba is indult, kontrázik a Protoss játékos, viszont rajta kapta ezt már a Terrán játékos, ezt a támadást, szóval nem hiszem, hogy olyan sok eredménnyel fog ez a támadás járni, olyan sok sikerrel nem fog járni szerintem. Bár az egy pár múl és SCV oda veszett. Sőt, lehet, hogy az összes SCV-t el tudják pusztítani. Közben a Medivac gyógyítja őket. És azt nézem, hogy valószínűleg ezek a Marinek be steampakkozták magukat, hisz mindegyiknek 35 élete van. És ugye steampak 10 HP-t visz le minden egységből. Majd 45-ről akkor 35-re le kellett vinni a steampaknak nekik, és annyi életük is van. Szóval valószínűleg ez steampak azért közbe játszott. Igen, a Protoss játékos visszavonult, fúj. Azt kell, hogy mondjam, hogy ez eddig elég szoros. Tehát eddig így oda-vissza támadások voltak. És igen, azt kell, hogy mondjam viszont, hogy a Terrán játékosnak mondjuk most nem, de előbb nagyobb hadereje volt. Most szerintem hol a Factory? Nem képes szállítani tankokat. Arra számítottam pedig. Hát abból most nincsenek, és a Protoss játékos esetleg megint támadásba lendül. Mondjuk ahogy nézem, a Protoss játékosnak sokkal több minerálja és gáza van, mint a Terrán játékosnak. Ami azt jelenti, hogy azért tudna egy nagyobb haderőt is képezni magának, de nem teszi. De olyan miért? Most igen, ez a Command, a Chrono Orbital Command el is pusztult Terrán részről. És próbálja a Protoss a taktikáját alkalmazni, de megint úgy tűnik, hogy nem fog összejönni. Nem. Oda is vesztek. Ez az egy maradt itt, de nem tudna olyan sok pusztítást végezni. De az Oracle. Nos, hát akkor azt kell mondjam, hogy 2 perc van hátra, és hát itt nem tudnám megmondani, hogy melyik csapat nyerne, hisz elég kiegyenlített az állás. Mondjuk, hogyha kéne tippelnem, akkor a Terrán játékos, hiszen neki van nagyobb hadereje. És hoppá, nem figyeltem oda!
Ezek hogy kerültek ide? Az előbb itt volt mondjuk pár SCV, azokról lenne most is szó. Visszatületeket építettek, ahogy látom. Ezek szerint akkor a Protoss nem is látta azokat az SCV-ket, akik itt voltak. Az jó. Akkor ebből egy komolyabb, hogy is mondjam, meglepetést is ki lehetett volna hozni, de hát nem, akkor nem én vagyok ott, szóval, ja. Ahogy nézem igazából most a Protoss játékos, aha, ide épít 2 Stargate-et, illetve 4 darab Gateway-t, amiből valószínűleg egy idő után Warp Gate lesz. Illetve kiképzésben van 4 darab, egy darab Void Ray, illetve egy darab Oracle is. És oppá, összecsapnak a csapatok, mint a Protoss játékos nem is vette volna észre, hogy támadják őt, de mindesetre most már igen. Igen, visszavonul, fúj, kell is megölni a csapatokat a Terra játékos, de azt kell, hogy mondjam, hogy ezeknél több egysége nincsen a Protoss játékosnak, kivéve egy Oracle-t, ennyi nem lesz elég, ennyi egység a Protoss játékos számára, és az Oracle benyomtam a milyen képességet? Most semmit eszembe. Ilyen közben... Mi? Ó igen, itt Locutus fel is adta a játékot. Hát igen, ami azt jelenti, hogy nem tudott volna elég haderőt képezni Locutus, hogy ezt visszaszorítsa. Pedig igazából a Terrán nem is képzett egységeket. Na mindesetre, hogyha akartok többet és tetszett, like, szub, komment, már minden hülyeség. Kék voltam, sziasztok!